Na szokjatok gyorsan hozzá ehhez az új Storytime-os háttérhez, ugyanis most egy darabig innen fogok nektek videózni. Tudom, nem olyan, mint a régi, de most ez van. Világos? Mostanában volt pár igen érdekes napunk az én drága vőlegényemmel, úgyhogy arra gondoltam, hogy egy kicsit beavatlak titeket. Egyik nap például majdnem karamboloztunk egy pók miatt. Bevallom, ez az egész egy picikét talán az én hibám, azért nem vállalom magamra a teljes felelősséget, ugyanis az ő kocsiába volt a pók, de valóban elég veszélyes volt, ahogy reagáltam. De tudjátok, hogy mennyire félek a pókoktól. És most képzeljétek el azt a szituációt, Márk vezet, én ülök az anyósülésem, és egyszer csak az arcom előtt, még most is kiráz a hideg, fúj, na, már mászkálnak is rajtam képzeletbe, elkezdett lefele ereszkedni a szemem előtt egy pók. Egy szűk, kis, zárt helyen. És hát onnan hova menekülsz? Egy kissé bepánikoltam, elkezdtem hátrafele mászni, amennyire csak tudtam, belenyomultam az ülésbe, fölhúztam a lábam, hozzátapadtam az ablakhoz, közben végig ordítottam. Ez rettenetesen veszélyes. Ha ekkora fóbiád van, akkor nem igazán tudsz más csinálni. Sajnos. Majd, miután leereszkedett, már leesett ide a lábamhoz. Márk is nagyon megijedt attól, hogy én megijedtem, majd pillanatok alatt lecsapta az egyik szabad kezével, a másikkal fogta a kormányt. Rendkívül higgadtan kezelte ahhoz képest, hogy mennyire idegesítő lehetett az, amit csináltam, de túléltük. Az a jó bennünk, hogy kettőnk közül általában az egyik mindig tartja a másikban az életet. Például a minap is tetanuszoltásra kellett vinnem, agyam eldurran, konkrétan egy pár órája dolgozott, és belelépett egy rozsdás savarba, ami átszúrta a cipőjét, beleállt a lábába, nem lett belőle a vér, nem volt nála az autója, elképzelhető, hogy kaptam egy-két büntit, az majd kiderül, mert elég gyorsan mentem mindenhol. Hát én nagyon-nagyon izgultam, végig így csöndbe ültem az autóba, még a rádiót is letekertem, és csak mentem. Közben hívtam anyukámat, hogy ilyenkor mit kell csinálni, hova menjünk, úgyhogy ő elintézte. Aztán kapott egy fájdalmas szúri érzéstelenítet a lábába, kitisztították neki, megkapta a karjába a tetanuszt, és túl voltunk ezen is. De vicces kis napok ezek. Na de gyerekek, kifejezetten elégedett vagyok azzal, ahogyan ez a smink kinéz, és ahogy sikerült. Örülünk az örömömnek, ja, és hát azért csodáljuk meg, légy szíves, ma is a körmöimet. Tegnap raktam ki ugye róla a vidit. Imádom. Na jól van, 1000 puszi nektek. Sziasztok! Na. De szeretném szögezni, hogy Skiba Noéminek nincsen YouTube csatornája. Ezért lesz pár ilyen videó a csatornámon. Mert 3 feliratkozóm van, kevés, de ez van. És nagyon kérték, hogy tudják, ez dalós csatorna, itt nem lesz storytime, meg ilyenek, de egyszer néha Skiba Noémit, meg ilyeneket ki tudnék tenni. Úgyhogy beleegyeztem, hogy egyszer, oké. Na puszi!